Nem sokan látom már az unokámat, he. Sanyi, álljál fel, mert itt vannak. Igyekezzem úgy a félrevel kicsattan az autó. Hello, he. Oh, dear. Gyertek nyugodtan be, ugye nem sokáig maradt. A cipelt levenni. Ha gyere kicsikém ide, apuha. Szép jányom. Gyere csak ide, Sanyi papáho. De szép a kis unokám, ugyanolyan hajas baba, mint én vagyok, he. Apára ütöttek. Szép. Hát nem csak apa. Elügyelő, nem büdösből, elejted. Hát miért ejteném el? Gyere beljebb. Zárd be az ajtót, mert bejön a légy. Gyere, csákoljál meg. Tű. Köszönöm. Hogy rohadjál meg, jaj, de utál. Anyunak nem mondjál semmit, mert ha kérdez is hazudik. Olyan kitanult asszony. Nagyon. Rá se nézzél, ha beszél. Tetesd magad süketnek. Jól van. Cipőt levegyél? Hogyne. Hát te mennyit eszel, mondd már, mert most szedtek egy tányérra. Hát még nem is ettem. Anyu mindent lát, he? Csak ide menj, ahol a Sanyinak szedek hozzá. Neked nem mondták, hogy ha vendégségbe nem kell annyit tenni, mint a gödej? Ja, van már, anyu, ne féltsétül, hogy kóstolja meg. Itt ne egyik, fiam, majd otthon eszik. Itt még enni se lehet. Majd otthon eszel. Fogd meg a családot, azt takarodjatok hazafelé innen. Én vagyok az bajusz bátyád. Érzed, milyen bűnöset fingottam? Ne szítenítsél már. Hát nagyon keltett, mit csináljak neki, he? Állandóan. Hát attól a rossz káposztától. Elígyek innen, takarodjál el. Helyelve már nem tétek, ha majd beszarok le. Tunci Mákus.